Az év hazai klasszikus vagy kortárs komoly zenei albuma. Még mielőtt neki mennénk ennek a kategóriának, azért tényleg csak a rendkedvéért nem hiszem, hogy bárkinek szükség lenne ezt elmondani, de tényleg azért, mert megtisztelt minket. Bodrogi Gyula színművészt hallottuk az előbb egy tapssal, azért őt is köszöntsük. Mert ha jól hallottam, nem hangzott el a neve pedig. És elérkeztünk azt hiszem a kedvenc kategóriádhoz. Igen, hát elég bonyolult kategória, tehát sok mindennek kellett megfelelnie. Egyrészt hazainak kell lenni, kortársnak, klasszikusnak, komoly zeneinek, és még egy albumot is össze kell mindebből rakni. Lássuk, kiknek sikerült. Bánkövi Gyula, A fény felé. Hárs Viktor, Cloud Sound. Hortobágyi László, Gajan Utejak Orchestra and A26 Entrance Society. Ligeti and Kurtág at Carnegie Hall. Liszt, vezényel Kocsis Zoltán. Léprelűd, magyar fantázia, amit a hegyen hallani. A díjat átadja Kovács László karmester, Liszt-díjas érdemes művész. Jó estét kívánok! Nagyon örülök, hogy a komoly zene is ebben a környezetben reprezentálva van. A kategória díjazottja Hortobágyi László, Gajan Utejak Orchestra. Jó estét kívánok mindenkinek! Én se nem Hortobágyi László nem vagyok, és a Gajan Utejak Orchestrának is csak egy kis szeletét képviselem, de nagyon szeretném megköszönni mindenkinek, elsősorban a Narrator Recordsnak, aki lehetővé tette ennek az immáron díjnyertes kiadványnak a megjelentetését, illetve saját magunknak, a Gajan Utejak Orchestrának, aki nélkül tulajdonképpen nem jöhetett volna létre ez a zenei anyag. Nagyon szépen köszönöm!